Talán a Nagypontyok nyomában című sorozatunk legkülönlegesebb részére készülünk, azért beszélek feltételes módban, mert egyáltalán nem biztos, hogy sikerül. Meggyőződésem, hogy minden horgász álma, hogy pályafutása során legalább egy nagy harcsát fogjon. Viszont jóval kevesebben vannak, akik ezért hajlandóak tenni is. Mi most ennek a horgásztúránk a taktikáját Ernővel úgy állítottuk össze, hogy szerettük volna a pontyok mellett megadni az esélyt a harcsátnak is. Ezt oly módon érjük el, hogy 2 botot beáldozunk a harcsázás oltárán, és megpróbálunk párhuzamosan horgászni 2 halfajra, anélkül, hogy a 2 módszer zavarná egymást. Nem állítom egy pillanatig sem, hogy lesz egyáltalán kapásunk harcsás vonalon, viszont ha sikerülne egy szebbecske csúcsragadozót a ponyvára fektetnünk, az már csak hab volna a tortán. A mai napunk jól telt, a torta egy része már megvan, igaz a hab még várat magára, ellenben a vacsoránkkal, amit Lajos barátunk már hamarosan prezentál is nekünk. Nagyon jól néz ki, de egy fontos dolog, amiről még nem esett szó, hol is horgászunk. Jelen pillanatban palotáson táborozunk, valamint horgászunk. Ha meg kellene említenem 5 olyan régi bojlisvizet, akik elsőként nyitottak a nagyhalas horgászat irányába, ez a víz köztük lenne. Ugyanis nagyon híres nagypontyairól, valamint a harcsákról. Régóta szerettünk volna már ide eljutni, de most összejött, és végre itt vagyunk. A 2 különböző hal horgászatát úgy oldottuk meg, hogy az egyik horgászállásban a harcsás botok vannak elhelyezve, még a másikban a pontyosok. De a harcsások mindez idáig hallgattak. Ez talán köszönhető a változékony időjárásnak, ami a hetet jellemzi. Egyik pillanatban süt a nap, másik pillanatban szakad az eső, jól hallatszik, most is közeleg az zivatar, dörög az ég. De a pontyos vonal nagyon jól működött, nem is akármilyen átlagsúllyal nyitottuk a túrát, valamint sajnos esővel. Szépen ballag. Elmű meg kellett leváltozom, még felveszem a mellest. Persze, itt vagyok. Fölkapom gyorsan. Oké, vigyázzak addig rá. Ennek is eső meghozta a kapást is. Szép sípolós kapás érkezett a nagy távolság ellenére. Gondoltam, bejövök ide a nádnyiladékba a melles csizmával, megkönnyítve ezzel is a saját dolgomat. Kevesebb az esélye jobbra-balra, megviccel minket a halacska. Ahhoz képest, hogy nem olyan kicsi a távolság, még itt kint is van bőven tartalék. Nem akarja egyből megmutatni magát. Pedig én már nem bánnám. Rugalmas bot szépen teszi a dolgát. Aha. Van itt ötlet gazdagon. Gyere csak szépen ide. Aha, anyja nem akarja. Azaz. Köszönöm. De jól néz ki. Szépen akadt belőle, de még a csalit is elhagyta. Ennek is ilyen szép vastag izmos szája van. Látszik, hogy nem kukoricán nőnek. Lefertőzhetem a én horogütöttesebemet is, illetve van itt egy régebbi is, egy picit azt is. Lefertőződjön el. Na, az ilyen pocakos tevesek érdemes ellátogatni palotásra. Ő is megdolgozhatott minket rendesen. Engem is a felszerelésem. Talán a legkellemesebb séta. Ilyen szép halat visszakísérni, és útjára engedni. Gyere barátom! Innen már tiéd lesz a pálya. Így szépen, azaz. Szia!
amikor megérkeztünk, komoly dilemmát jelentett, hogy milyen etetési stratégiát is válasszunk. Szétnézzünk, hogy több mint 60 hektáros víztározóról van szó, nem kicsi vízfelület, rajtunk kívül sokan horgásznak, nyilván az ő céljaik is hasonlók, mint a miénk, halat szeretnének fogni. Így mi Ernővel úgy választottuk ki a stratégiát, hogy egyaránt szórtunk oldódó és főzött bollit, egy bójára, kicsit nagyobb területre, nem sokat, néhány marékkal mind a két ízből, némi tigrismagyoróval kiegészítve. Horgászataink folyamán nekünk gyakran bevált már az a kombináció, amikor a halacsbollit egy intenzív édes gyümölcsös csalival keverjük. Most is ezt szerint választottuk már a két bollit, amit használunk, az egyik a Black Squid, a másik pedig a kék fúzió. Egy érdekes gondolatot szeretnék még mindenképpen megosztani az etetésről, ez pedig az, hogy az elején, ugye, ahogy mondtam, vékonyan etettük a kétféle ízű bollit, ezt picit nagyobb területre szórtuk, ugye nagy vízről van szó, hogy említettem is, és ahogy érkeztek a kapások, úgy szűkítettük ezt, és ennek a két oldalt horgáztuk. A szűkebb területet minden esemény után picit jobban megetettük. Tomi, meg kérlek ide segíteni? Persze, tartom addig. Csinálj Fölkapom én is a mellest. Oké. Palotás sajátossága, hogy a horgászhelyek a nádfalba vágva találhatóak, így a halakat a vízbe gázolva, mint ahogy én is most csinálom, vagy pedig csónakból kell fárasztani, mivel nagyon elmennek oldalra, és ha esetlegesen elmennek, akkor a nád elvághatná a zsinort, ha partról fárasztanánk. Nagyon komótosan oldalaz, elég jó súlyt érzek. Nagyon jó lesz. Csekély a víz, még csípő is ér, de a fenéktől alig bírom elhúzni. Sokkal élvezetesebb így fárasztani, mint simán egyszerűen partról. Itt a hallal mondhatni egy súlytéren vagyunk, mivel mind a ketten vízben tartózkodunk. Átértékelődik így minden. Lassan talán most már meg is tudom szákolni. Próbálkozik a nádba is. És bele is húzott szépen. Megvan. Ez az. Gyere Tomi segíteni, mert szerintem szükség lesz rá. Aha, gyanús vagy nekem. Ő cipel csak te. Még jó, hogy mellesít ma rajtam van. Ha, de azért ez nem az aprójából jött, ugye? Nézd, milyen pocakos. Ilyen meg is szabadítjuk a hatalmas töves. Kék-fekete kombó, mi? Jó játék ez az ízes színkavalkád. Így bizony. Tiéd sárga-fekete volt, enyém kék-fekete. Ez az édes halas kombó tud igazi meglepetéseket okozni. Íme a bizonyíték. Hát szerintem 20 közeli töves. Közel, közel. Horogütötte sebet lefertőtlenítem. Ez a sűrű gélállagú nagyon jó. Itt látok még az uszonyán is. Ezt is. Egyéb apró pici sérüléseket. Ezt is leszoktam kezelni. Szépen tudjon távozni. Gyors fotó, és engedem is vissza. Kint a sekély vízben nem szeretném elengedni. Így bejebb sétálok vele. Könnyebben hazataláljon.
Nem egyszerű bánni ekkora halval. Szépen óvatosan. Nagy pocakos töves. Menjen is útjára. Amarra. Szépen elhúzott. Töves után most visszaviszem a végszerelékemet. Az ízválasztás elég merésznek mondható, mivel a stick mix is úgy áll össze, hogy az alap az Black Squid stick mix, illetve kék fúzió, kárpsziruppal kevertem be. A csali is ezzel az ízvilággal megegyező Old Dodo 20 mm-es Black Squid golyó, illetve könnyítésképpen Old Dodo lebegő kék fúzió, amelyet egy kicsit összevágtam. Bója mellé egy 10-15 méterre fogom elhelyezni a cuccot. Gyorsan kell csinálni, mert a szél az nagyon fúj. Szépen elfektetve leengedem. És egy pár szem Old Dodo kék fúzió, illetve Black Squid golyót fogok rádobni. Ennyi volna az etetés, és irány a part. És csak. Valami van. Kiha. Erősen indul balra. Át van, necces lesz. Erről elmegyek elé. Megyek ezzel érzlesztővel, megtolná. Köszi. Jaj. Ellenállás szinte semmi. De az jól nagyon oldalazik. Ez nekem ismerős. Ez az. Gyere csak jön átfelő. Jó erő van benne, szerintem nem ponty. Nagyon rá ez a fejét, igen, amúr lesz. Végre. Végigfogtam már szép amúrt. Van benne erő rendesen. Jönnek az amúros trükkök. Azaz. Óvatosan hozzáérek. Biztos van benne kör még. Azaz. Akarom szétrúgatni vele a merítőt. Még egy próba. Éreztem, hogy ez még kell. Maradj benne, légy szíves! Ez igen. Egy amúr. Hát ez jó volt. Óvatosan kiviszem, miért szét nem rúgja a merítőszákomat. Hát igen, hosszú minden vonatpitty. Végre ismét egy jó amúr tarthatok a kezembe. Nappali meglepetés halunk.
Na gyere Cimbi, irány hazafele. Jó munka volt. Amúgy nem engedjük el egyből. Segítünk neki kicsit talpálni. És ő már megy is. Nem várt ma sokat. Lassan kezd összeállni a csalikról alkotott kép is, mivel érkezésünkkor. A szelektálás érdekében egész nagy csalikkal kezdtük a horgászatot, de azok kopástalanul áztak a vízben, nem jelentkeztek rá a pontyok. Utána elkezdtünk váltani a kisebbek irányába is, de ezekre ilyen telepített pontyok jöttek, maximum 3 kg-ig, valamint egészen nagy 2 kg-os dévérek. Normál hosszúságú hajszalőke alkalmazásakor ilyen nagy 2 kg-os dévérek csípték fel a csalijjainkat, ezért kellett változtatnunk, megnyújtanunk azt. A megoldást ezek az előkék jelentették, így meg tudtuk tartani az apró csalit, illetve a hajszalőke hosszát tudtuk nyújtani, anélkül, hogy ez visszagubancolódna, annak érdekében, hogy az apróbbak ne tudják ezt felvenni, mivel hogyha rá is szívnak, a horog nem fog megakadni, így ez garantáltan ott marad a nagy halak számára. A végszerelék, ami igazán bevált, az fonott helyett monofil előkét jelentett, még jobb álcázás érdekében. Innen felfelé haladva egy ólomkapos, amiben haladrádó grippa kárpli dolmot helyeztünk 170 g-os nagyságban, ami az olykor viharos szél miatt, illetve a távolság érdekében kellett, valamint ez folytatódott még 90 centis hozban PB Silk Ray-ből. Ellenállás után nagyon könnyedén megindult ide a part felé. Szerintem amúr lesz. Az amúram is ideért, még tartogatjuk köt magába. Tartogat erőt még. Az utolsó pillanatig küzd.
Íme egy szép nappali harcos amúrt tartotok a kezembe. Jó csapatmunka eredménye ez, hiszen a háttérben már jól látszik, hogy a Tomi vissza is vitte a szereléket. Én pedig bocsájtom útjára az amúromat. Itt a harcsás oldalon mindvégig nagy volt a csend. Az volt az alapelképzelésünk, hogy a bojlis etetés környékét horgásszuk ilyen nagyméretű, magas olajtartalmú halibut pellettel, amelynek majd, hogyha befekszenek az etésre, nem fognak tudni ellenállni a harcsák sem. De mivel békés-halas oldalon mindvégig voltak kapásaink, gondoljunk a nagyméretű dévérkeszekre, pontyokra vagy amúrokra, egyértelmű volt, hogy nincs az ettés környékén szürke harcsa. Ebből is jól látszódik, hogy még egy ilyen vízterületen, mint Palotás, ahol sok szép, nagy testű harcsa van, amit szabály is véd. Tehát a horgászoknak kötelező visszaengedni, így sem olyan könnyű megfogni, és nincs kolbászból a kerítés. Újabb jó hal a horgon. Szeretem, amikor kontaktus felvétel után így beleáll a bot. Ez jót jelent. Hát, hogy elég kéne mennem csónakkal. Megyek is. Na, megjött a merítő is. Jó állású töves. Ő is a sárga-fekete csalimra jött. Gyere, meg is szabadítalak tőle, nem kell ez neked már. Az igen. Azaz. Ez a méret már úgy szépen mutat a matracon. Kitölti ezt. Le is feltétlenítem a száját. Egy fotó, és irány hazafelé. Hát igen, elég jól megjáratott minket ez a nappali töves. Nagyon érdekesség ennek a túrának, hogy a jó halakat kizárólag nappal fogjuk. Az éjjeli órákban vagy egy kisebb egyed érkezik, vagy semmi, és a nappali órákban pedig rendre ilyen szép halakat sikerül fognunk. Vissza is engedem ezt a pontyocskát. Gyere! Koma, jót küzdöttünk. Menjél, Cimbi! Nagyon izgalmas és szeszélyes horgásztúrán vagyunk túl, mi az időjárás szinte minden arculatát megmutatta. Kettőféle halért érkeztünk, sajnos az egyikből nem sikerült fognunk, de a másik vonalon két pontyos bottal sok szép halat sikerült fognunk, ponty, illetve ammúr formájában. Remélem a következő horgásztúránkon az időjárás a szebbik arcát is mutatja majd felénk, de ha csak ugyanennyi és ugyanekkor halakat fogunk fogni, én azt mondom, hogy már indulhatunk is.